Tóth Árpád lány. Eldobtam egy gyufát, s legott, hegyke lobogásba fogott. Lábhegyre állt a kisnyulánk, hegyes sípkájú sárga láng. Vígat nyújtózott, furcsa törpe. Izgett, mozgott, előre, körbe, lengett, táncolt, a zöldbe mart. Nyilván pompás tűzvészt akart. Piros csodát, izzó leget, égő erdőt, kigyúlt eget. Degőggel álltak fenn a fák, s mosolygott minden virág. Nem rezzent senki fel a vészre, még a száraz fű se vette észre. S a lázas törpeláng lehűlt, elfáradt, s a földre ült. Lobbant még egy-kettőt szegény, s meghalt a moha szőnyegén. Nem látta senki más, csak én.